ugye én már régóta mondom, hogy aki csak teheti, legyen vállalkozó. És nagyon érdekes, mert ugye mindig elmondom, hogy az alkalmazottaknak lesz a legnehezebb, két szempontból is, mert az alkalmazott nem tudja növelni a jövedelmét, tehát hiába akar többet dolgozni vagy jobban dolgozni, akkor sem fog lényegesen növekedni a jövedelme. Tehát ugye nem tudom, tudjátok-e, hogy az alkalmazotti létben nem lehet bérfeszültség. Tehát a bérfeszültség abból alakul ki, hogy az emberek egy része, mondjuk elkezd, egy pár ember elkezd sokkal többet dolgozni azért, hogy több pénze legyen, és az bérfeszültséget hoz létre. Ezáltal ugye a munkahelyeken úgy van ez kialakítva, hogy ne lehessen többet keresni. Tehát ezért ugye a legtöbb munkahelyen nincs teljesítménybérezés, hanem órabérezés van, vagy pedig ugye fix bér, tehát fix bér. Ez azért van, hogy ne legyen bérfeszültség, csak hogy tisztán lássatok. Tehát a bérfeszültség mindig abból alakult ki, hogy egyes emberek sokkal jobban dolgoznak és sokkal többet dolgoznak, és az demoralizálólag hat a többiekre, képzeljétek el. És olyankor nem a kevésbé jó dolgozókat küldik el, hanem a jó dolgozót, hogy megszüntesse a munkáltató a bérfeszültséget. Mert ha egy-két embert elküld a jó dolgozók, az azt jelenti, mert ugye a jó dolgozók az sosem a többség, az mindig a kisebbség, csak hogy tisztában legyünk ezzel a kérdéssel. Elküldik azt az egy-két nagyon jó dolgozót, és akkor onnantól kezdve marad a többi. Világos ez? Tehát azért, mert ugye én munkáltató vagyok, tudom, illetve már nem, csak voltam sokáig, és tudom azt, hogy nehéz nagyon jó dolgozókat találni. Tehát ami azt jelenti, hogy átlagos dolgozókat könnyű találni, de jó dolgozókat nagyon nehéz találni. Ezáltal a munkaadóknak a jó dolgozó az bérfeszültséget tud létrehozni, tehát a túl jó dolgozó. Világos ez? Ez csak hogy tisztában legyetek ilyen kérdésekkel is, jó? Mert ez ugye mit eredményez? Azt eredményezi, hogy az alkalmazotti létben nem lehet többet keresni, érted? Nem lehet többet keresni, mert ha te elkezdesz sokkal többet dolgozni vagy sokkal jobban dolgozni, akkor te kerülsz először lapátra. Világos ez? Most nyilván nem olyan munkahelyekről beszélek ahol van egy-két dolgozó, hanem olyan munkahelyekről ahol ugye viszonylag sok dolgozó van, vagy akár nagyon sok dolgozó van. Tehát ez azt jelenti, hogy az alkalmazotti lét az a legbizonytalanabb létforma. És ugye több olyan ismerősöm van, aki mostanában nyitott vállalkozást, és képzeljétek el, elkezdett más lenni a hozzáállásuk, úgy alapvető hozzáállásuk, és büszkék arra, hogy ők vállalkozók, nem alkalmazottak, büszkék lettek, érted? Hogy ők vállalkozók, nem alkalmazottak. Tehát egy vállalkozónak, ha olyan a munkája, létre tudja azt hozni, hogy szabad legyen. Egy alkalmazott ezt sose tudja megcsinálni. Tehát egy alkalmazott akkor tudja megcsinálni, hogy szabad legyen, ha elmegy nyugdíjba. Oké? De az alatt a 40 év alatt, ameddig dolgozik, vagy ugye most már egyre többet kell dolgozni, már nem is lassan 40 év, hanem már lassan 45 év, így van, tehát az alatt az alkalmazottak nem tudnak szabadok lenni. Sőt, minél többet keres valaki alkalmazottként, tehát minél jobban fizetett alkalmazott az illető, annál jobban megveszik a lelkét is. Tehát ami azt jelenti, hogy annál inkább rabszolga, szó szerint. És annál jobban kell attól félnie, hogy elbocsátják, és akkor mi lesz? Honnan lesz még egy olyan jó fizetett munkahelye?
Tehát nehogy azt gondolja bárki is hogy a nagyon jól fizetett alkalmazottnak jobb mint egy kevésbé jól fizetett alkalmazottnak. Egy kevésbé jól fizetett alkalmazott nem fél attól hogy kirúgják mert talál másik kevésbé jól fizetett állást. Világos ez? De a nagyon jól fizetett alkalmazottak gyakorlatilag szinte lehetetlen hogy találjanak másik nagyon jól fizetett alkalmazotti állást. Tehát egy érdekes világban élünk, és ha te nem próbálod meg ebben a világban elérni azt hogy függetlenítsd magad a munkaviszonytól, ami azt jelenti hogy te neked saját munkaviszonyod kellene hogy legyen, érted? Tehát nem függetleníted magad egy külső munkaadótól, hát akkor a jövőd az abszolút nem áll biztos alapokon, érted?